történt. Augusztus végén került fel az NFÜ honlapjára egy iskolafejlesztési pályázatokkal kapcsolatos értesítő. Annak rendje módja szerint tették a dolgukat, és az Európai Unió megfelelő jelképeit is feltették. Aztán eltelt néhány hét, és azt gondolta a kisebbségi kormányzó pártnak az egyetlen tagja, az MSZP, hogy nagyon jól sikerült mondatok kerültek fel az NFÜ honlapjára, ők ebből rövidítenek, elferdítenek, és saját szájuk íze szerint átfogalmazva egyfajta plágiumot tesznek. Meg is történt, hogy teljes legyen a kép, kicserélték természetesen a logót is, úgy helyes, az NFÜ honlapja feltüntette az EU-nak a jelképét, ők kicserélték ezt az MSZP logójára. Én nem gondolom, hogy pártdöntés született, de azért mégsem helyén való dolog, hogyha nem születik pártdöntés, akkor az MSZP saját döntésének tulajdonítva közzé teszi. Ráadásul hamis is ez a közzététel, mert hogy ez potenciális pályázói körről szól, és nem végleges pénzről, tehát még félre is vezetnek, és meg is tévesztenek. Sajnos a múlt árnyéka messzire nyúlik. Az MSZP még Magyarországon mindig nem tanulta meg, hogy közpénz az nem egyenlő az MSZP-nek a pénzével. Van még mit tanulni, ez a döntés sem szabad, hogy pártdöntés legyen.